Szilvaórú. Sziasztok, jó reggelt! Egy rendhagyó horgászatra invitálok benneteket. A szívemnek az egyik legkedvesebb horgászat ez, amit most csinálunk. Stickúszóval horgászunk, egy nagy folyomon, ez Duna éppen, nagyon-nagyon szeretem ezt a szakaszt. Nem az a lényeg, hogy hol vagyok, hanem hogy milyen technikával, illetőleg mit csinálok, mit keresek. Ezt szeretném nektek megmutatni, elmondani a buktatóit, illetőleg a gyönyörűségét. Jelen pillanatban egy áradó vízben horgászunk, ami nem a legideálisabb. Itt előttünk nincsen semmi, csak sóder. Az egyik legfontosabb ezekben a horgászatokban, hogy gyakorlatilag 5-8 méterre horgászunk magunktól, tehát mindig nagyon csöndbe kell lenni. Ez az egyik legfontosabb része a számomra, hogy egyedül vagyok, a Dunának része, ennek az őserőnek, amit egész egyszerűen nem lehet betelni vele. Alapvető kérdés a vízmélységmérés. Forgós ólom, egy darab gumit húzok rá, és így gyakorlatilag nem veszítem el. És csupán arra vagyok kíváncsi, hogy irányadó mélység az hogy néz ki a botspic környékén. Beteszem magam elé, leengedem, gyakorlatilag ott a botspicce, és a botspic alatt tudom megmérni a vizet. Nem azért, mert ezzel az eresztéken fogunk horgászni, hanem ez az irányadó. Ilyenkor mindig megjegyzem azt, hogy mekkora is volt a vízmélység. 1, 2, 3, 4, a negyedik gyűrűnek az aljánában az úszó. Ez a kiindulási alap. Ha érintőn, azaz víz közt, hiszen az érintő az igazándiból itt a horog, a zsinór teljes hosszában érni a feneked, de mivel a sodrás az valamilyen irányban mindig eltolja, ezért mindig ráhúzok legalább 5 centit, de van, hogy 20-30-at is. Abban az esetben, hogyha ez csak 5 centi lenne, akkor egy sodortatott, víz közt való horgászatot csinálunk. Ha ráhúzok akár 20-30 centit is, lehet akár görgetni is, illetőleg visszatartásnál pedig egész egyszerűen vezetni a csalit. A dobás technikája egész egyszerű, mindenféleképpen alulról fölfelé lendítek, azért dobok el föl a folyásnak irányban, és egy kicsit hosszan is, hogy mire elém ér a horog, addigra már pozícionálva legyen, a fenék közelében, illetve a fenéken tartózkodjon, mikor az etetésre ér. Földobom egy lendítéssel, amennyiben engedi a szél, ki kell feszítenem a zsinort, és szépen kell engednem, hogy beérjen az etetés fölé. Ilyenkor mindig tudom ellenőrizni a spiccel, hogy megfelelő távolságban horgászom-e, és tudok ráengedni. 1-2 szoktam maximum ráengedni, és aztán utána már dobom a következőt. Abban az esetben, hogy a 10-15 úsztatásból nincs kapásom, mindig szoktam valamit változtatni. Szerencsére most nem így van. Ez egy nagyon jó hal, vagy legalábbis a mai napon nagyon jónak minősíthető. Én fölhúzom a halat magam fölé, és itt fárasztom, így a szép paduc. Majd pedig, amikor fölém érkezik, akkor egész egyszerűen rányúlok és megfogom kézzel. Vannak, akik merítőt használnak, de az én édesapám azt mondta, hogy dunai gyerek kézzel veszi ki a halat. Úgyhogy ezt én tartom. Egy erős, gyors, de kifejezetten ruganyos, már-már lágynak mondható meccsbot van a kezembe. Igazán fontosnak tartom azt, hogy ez könnyű legyen, mert órákig tartani, kezelni a botot, azért azt nem könnyű. Ehhez kell egy jó orsó, ami szintén lehetőség szerint könnyű. De jó halat akasztottunk. Ilyen esetekben, amikor nagyobb testű halat fogok, ilyenkor megtartom, és a sodrás segítségemre van, mert ha csak a súlyát tartom, akkor előbb-utóbb mindenféleképpen kifelé sodorja a partnak a halat. Ez most beleállt a sodrásba, érdekesen viselkedik.
Azt hittem, hogy jász, de nem, hanem egy nagyon nagy paduc. A lényeg az, hogy ilyenkor a sodrás erejét hívom segítségül, mert csak tartom a halat, és az szépen kirakja majd a part irányába. Én visszaforgásgátló nélkül fárasztok. És amikor ide ér szépen, akkor kirakja a partra. De gyönyörű hal. Minden napnak, minden horgászatnak megvan a csalija. Van, hogy 3 szem fehér csontit eszi, van, hogy csak a pirosat, van, hogy a gilisztát. Én áradó vízben egyébként nagyon sokszor a giliszta hozza meg a várva várt eredményt. A mai nap én úgy veszem észre, hogy a 1 szem fehér és 2, 3, 4 szem piros pinki csonti az, ami a megoldás. Erre volt a legtöbb kapásom. Ezt szeretem a dunai horgászatban, hogy gyakorlatilag ahány úsztatás, annyiféle, annyi méretű halat képes adni. Ez most például egy gyönyörű padut. És minden úsztatásban más és más hal jöhet. Sőt, hol kisebb, hol nagyobb, hol megfoghatatlan méret. Igen jól akadt. A stickúszós horgászat hazája egyébként Anglia. Ennél az úszónál, a stickúszónál lehet látni, hogy hol áll a csali, mi történik a vízben. Ha az úszó függőlegesen úszik a vízben, értelemszerűen az ajzathoz közel, az ajzakon pattogó vagy a víz között mozgó csalival horgászunk. Abban az esetben, hogyha visszafelé dől, értelemszerűen valószínűsíthetően egy hosszabb eresztékkel horgászunk, ha visszafelé dől, akkor mi vezetjük a csalit, mindig a csali megy elől, az úszó pedig követi. Abban az esetben, hogyha ellenkező irányban dől az úszó, akkor a fenéken van legalább 2-3 olmocska, illetőleg maga a horog, és kvázi görgetünk, azaz a fenéken pattogó csalit kínáljuk fel a halnak. Ezért is fontos egyébként ez a láncolmozás, ami én nálam 6-os olmokból van kirakva, és egy egészen hosszan elhúzva, hiszen nagyon sok a variációs lehetőség. Ha teljes vízosztópa el lehet osztani, akár 1-1,5 méter hosszúságúra is, és hogyha pedig úgy kívánja meg az erős sodrás ilyesmi, akkor össze lehet húzni akár egybe, vagy pedig csak 20 centi hosszúságúra az egészet. Minél hosszabb a lánc, annál természetesebben tudjuk felkínálni a csalit. Nem szentírás az, amit én csinálok, viszont irányadónak szívesen odaadom. Azért van mellettem az állóstég, mert erre kényelmesen rá tudom pakolni azt a kevésnyi holmit. Nem tudtam időben bevágni, éppen zsinórt adtam neki. De nem csak azért fontos a stég, hogy legyen hova rakodni, hiszen ezt be tudnám tenni zsebbe is, meg az etetőanyagért is kimehetnék, hiszen egy horgászat alkalmával maximum 4-5-ször etetek rá újra, hanem az a lényege, hogy mindig ugyanott álljak, hiszen az ember a vízben óhatatlanul hol beljebb, hol kijjebb megy, tipek topog, ahogy a horgászat közben fárasztni egyebek, és nem találok ugyanoda vissza, ezáltal elvesztem az etetési pontot. Mind az elapetetés, mind a ráetetést ilyen 4-6 gombócokból szoktam csinálni,
A lényege az, hogy a spicnél nem távolabb lehetőség szerint, illetőleg egy icike-picikét föntebb, hiszen tudjuk azt, hogy le fogja hozni a sodrás elénk. Nem érdemes beljebb menni egyébként combtőnél, mert egész egyszerűen nem tudunk horgászni. Hogyha vízben van a könyököm, vízbe ér a bot, akkor nem tudok úgy bevágni, nem tudom úgy irányítani a csalit, nem tudok úgy fárasztani. Nagyon nagy jelentősége van a dobásnak, ügyelni kell arra, hogy szépen kiterüljön. Ha jól dobjuk, akkor lehet látni, hogy minden egyes ólom a vízfelszínen kiterül, mert így vagyunk benne biztosak, hogy nincsen gubanc. Amikor a beállt úszó elhagy minket, akkor mivel állandóan törekszünk arra, hogy a zsinór feszes legyen, ugye egy idő után véges lesz. Ekkor kinyújtom a mutatóujjam, amivel a zsinort fogom. A felkapókar értelemszerűen nyitva van, és emelek egyet a boton. Majd visszahajtom a mutatóujjam, amelybe beleakad a lepörgő zsinór. A lényege az, hogy így mindig, minden körülmények között kontrollálva van a zsinór. A helyválasztás egyébként nagyon fontos, ebben is szeretnék segítséget nyújtani, legalábbis az, ami nekem bevált. Nem kell kikockázni, hogy hol vagyok, nem az a lényeg, hogy én hol vagyok, hanem hogy mit kerestem, mi az, ami a megfelelő hely. Ez, mint említettem reggel, ez egy sóderlap, egy sima, hosszú, egyenes sóderplac. A hely mikéntjét kiválasztani nagyon egyszerű, az ember figyel, esetleg uszadékfát dobál be a vízbe, nézegeti, hogy mit csinál a víz. Azok az ideális helyek, ahol a víz a folyó közepe felé húz, vagy pedig legalább 100 méteren keresztül egyenletesen, stagnálóan viszi az uszadékfát. Ezre azért van szükség, mert ha befelé visz, az az ideálisabb. Ha befelé visz, ugye a bejutatott etetőanyag hosszan a víz közepe felől csábítja magunk elé a halat. Ha nem találunk ilyen helyet, akkor is megvan az, hogy párhuzamosan folyó vizet viszont találunk. Szinte egészen biztos. A párhuzamos, legalább 100 méteren keresztül párhuzamosan folyó víz, az tarthat annyi halat ezen a lapos szakaszon, amennyit magunk elé gyűjtve igazán jót horgászhatunk. Utolsó kísérlet, igazándiból már nem nagyon van kapás, valószínűleg elvitte az előttünk lévő halakat a víz, de mivel áradás van, én úgy gondolom, hogy ezt mindig meg kell próbálni a gilisztát, hiszen ilyenkor a partról, a földekről nagyon sok gilisztát mos be a víz, és a legtermészetesebb csali ami létezik, ezt szeretik a legjobban. Így megtűzve szinte mindig megfogom vele a halat. Egyetlen trükk van, hogy a végét megcsípem, egy egészen picit, mert így nem csak hogy folyik belőle a lé, hanem egy kicsit jobban szokott csapkodni a vízben. Természetesebben mozog. Aha. Úgy látszik, hogyha semmire nem volt kapás, azért még a gilisztára csak lett kapás. Lehet, hogy hamarabb kellett volna tűzni, de hát most így alakult. De utolsó halnak jó lesz. Aha, karikakeszeg. Na ilyen se volt ma még, vagy talán csak egy. Gyönyörű szép karika. Szerintem legalább 5-6 halfajt fogtam. Elégedett lehetek vele. Megyek etetőanyagot keverni, mert ezzel még tartozom. Mivel ez a pálya hajnali, mint ahogy meg is beszéltük az elején, ezért én már elhoztam készen az etetőanyagot, de nem szeretném, hogy lemaradnátok róla, úgyhogy megmutatom, hogy én erre a pályára milyen etetőanyagot, illetőleg ezekre a típusú pályákra milyen etetőanyagot használok. Gyakorlatilag keverek 3 kg etetőanyagot, amit egyszerűen egybe öntök, összeöntöm
Szemmel látható, egy nagy szemcsés darabos etetőanyagról van szó, folyóvízi horgászatra, amint ezt a neve is mutatja. Ezt összeöntöm, teszek hozzá egy fél zacskó angol morzsát. Én a lebegő angol morzsát használom, mégpedig azért, mert a süllyedő angol morzsa az egy tészta. Egy sűrű, tömény tészta, ami valóban helyben marad, és ott is süllyed. Ez a kenyérrel megegyező minőségű morzsa, és ez ellebeg a vízben. Ez nekem azért jó, mert távolról, messziről is magam elé húzza a halat. Ugye értelemszerűen, hogy csak kifelé húzó vízen van, akkor egész a meder fenéktől, a belső részekről is tud hozni halat elém. Úgyhogy ebből egy fél zacskót szoktam használni ehhez az mennyiséghez. Ezt elkeverem, öntök 1,4 liternyi vizet, ami először meglepően soknak tűnik, össze fog állni. Ugye ez most 1 liter. Így meg 4 deci. Ez itt nagyon-nagyon soknak tűnik, sőt, amikor megkeverem, akkor is egy igazán tésztás jellegű dolognak látszik. Mindenhol elkeverem, hogy széleken sem maradjon ott. Aki erre ránéz erre az etetőanyagra, az azt fogja mondani, hogy Jézus Máriát, ez el van vizezve, ilyen etetőanyaggal nem lehet horgászni. Ez való igaz most. Majd pedig 10 perc múlva fölszívja, föláztatja saját magát, és egész egyszerűen el fogja érni a megfelelő állagot. Már most is lehet látni azt, hogy szépen áll össze, tapad össze. Ilyenkor megkapja az 1 liternyi kavicsot, ami sima, egész egyszerű apró kavics, apró szemű kavics, illetőleg kap 3 liternyi folyóvízi földet, amit nem törtem át, nem vacakoltam vele, egész egyszerűen csak összeborítom. Szokott kapni egy legalább fél liternyi csontit. A csonti nagyon-nagyon fontos az etetőanyagban. Ezt kétféleképpen érhetjük el, vagy leforrázzuk nem túl forró vízben, vagy pedig sokáig, mondjuk 2 napig víz alatt tartjuk, és utána akkor megdöglik, ugyanúgy mozog, mintha természetes halált halt volna a vízben. Ezt is géppel keverem simán, már nem vacakolok vele. Ezután extraként nem kötelező, szoktam belerakni egy-egy doboz kukoricát, vagy 1 liter búzát, kendert lehet hozzárakni, számos olyan dolgot, ami a halak kedvére lehet, de ez mind-mind csak drágítja a horgászatot. Nem bonyolult, hozzárakok és elkeverem. Leginkább azért, mert jászkeszeg lehet, dévérkeszeg lehet, a márnak kifejezetten szereti a kukoricát, egyszerűen nem rossz bele. Nagyon fontosnak tartom, hogy jól gyúrható, könnyen gyúrható, nehezen bomló etetőanyag legyen, és az még kifejezetten fontos, hogy a végén valamiféle amorf forma van, hogy ne tudjon tovább fordulni. Mivel az etetőanyag keverés kapcsán most lett itt egy kis etetőanyag, mégiscsak horgászom egy kicsit még. Ilyenkor, amikor az alapozó gombócokat gyúrom, néha előfordul az, hogy az bomlási sebességet szeretném lassítani, ezért vizes kézzel nyomok rá néhány gombócra, és akkor azok később bomlanak. Nagy általánosságban 10 alapozó gombóccal kezdek, amiből 2-3-at nagyon-nagyon keményre gyúrok, ugye, hogy elnyújtott legyen a bomlási idő. Ehhez egy nagyon bonyolult technikai eszközt alkalmazok, úgy hívják, hogy rongy. Belerakom a rongy közepébe a gombócot, mi már meg van nyomva, és a háziasszonyoktól elesett trükkel kicsikét megcsavarom, meghúzom, és gyakorlatilag ennek hatására olyan gombócom lesz, amivel focizni lehet. Mivel megvannak már ezek a gombócok különböző keménységére gyúrva, ezért ezeket be is dobom. Hátra fogok még egy kis halat, az öreg, hogy ha megszán, akkor annak örülök. Már nem teszem vissza a stéget, mert a Duna olyan szinten árad, hogy egyszerűen nem tudom követni, nem is tudom az előző etetésnek abonnan áthorgászni, hanem egy új etetési sávot alakítottam ki, meglátjuk, hogy ad-e még halat.
Mivel utoljára giliszta adott halat, kipróbálom, szerintem most se lehet rossz. Gilisztára csak lett egy kapás. Érdekesen mozog, nem tudom. Egész biztos, hogy nem paduc. Nem túl nagy hal, de olyan furán rázza magát. Ma még ilyen nem volt, csak egy egészen aprócska. Hoppá. Egy gyönyörű évakeszeg. Szilvaórú egyébként, évakeszegnek is hívják. Erről még nem beszéltem, de az a helyzet, hogy én nem használok ide erős cuccokat. A főzsinór ugyan 18-as, de 15-ösnél vastagabb előkét ritkán használok. Viszont a horog az 14-16-osnál kisebb soha nem lehet. Apró az öble a horognak, és egész egyszerűen kipattan a halból. Megint sikerült akasztanom. Szerintem egy paduc úgy rázza a fejét, ahogy szokta. Kicsit bele-bele bólint. És nem rossz, ha nem akarom elveszteni. Igazán volt egy szép paduc. Kis uszadékot is hozott. Meg ugye az elmaradhatatlan napi piros csali. Ma ez volt a nyerő. Köszönöm, hogy velem tartottak, remélem máskor is találkozunk.